tiszta erőből. Tiszta erőből, ez az. Tiszta erőből, hallod? Tiszta erőből! Ez ott jól van. Éj, még nem hallottam a gongot. Oké. Okay. Jól van, így tovább. Tiszta erőből. Ez az élénkebben. Lásd magad előtt azt a barmot. Lásd, ahogy kiütöd. Ez szép, ez nagyon szép. Ide! Gyere ide, Rocky. Felkészültél, nem igaz? Apollo nem tudja, mi vár rá. Eltaposod őt, mint valami bulldozer. Egy olasz bulldozer. Figyelj, kölyök, nagyon is jól tudom, mit érzel a meccsel kapcsolatban. Mert egyszer én is voltam fiatal. Mondok én neked valamit. Ha te nem lennél itt, én valószínűleg már nem is élnék. A tény, hogy itt vagy és ilyen jól csinálod, az adja nekem, hogy is hívják, motivációt az életben maradáshoz. Mert szerintem mindenki meghal, ha már nem akar élni tovább. A természet okosabb, mint hinnénk. A természet okosabb, mint hinnénk. Apránként elveszítjük a barátainkat, elvesztünk mindent. Egyre csak veszítünk, és akkor azt mondjuk, hogy mi a fenének élek én még a földön, nincs értelme tovább. Tudod, kölyök, nekem te adod meg az értelmét. Én életben maradok, és figyelem, ahogy befutsz. És nem hagylak el. És nem hagylak el, amíg be nem következik. Mert amikor elhagylak, nem csak bunyózni tudsz majd, de a ringen kívül is képes leszel megvédeni magad. Jó lesz így? Jó lesz. Oké. Okay. Hoztam neked egy kis ajándékot. Á, Miki, nem kellett volna. Na, várj egy kicsit, várj egy pillanat. De tényleg, nem... Na, nézd ide! Látod? Ez a legkedvesebb holmim az egész világon. Ez még Rocky Marciano adta nekem. Ez volt az ő kabalája, tudod? És én most neked adom. Olyan lesz ez, mint egy angyal, aki a válladon ül. Hogyha bántanak, és úgy érzed, mint ennek vége. Ez a kis angyal a füledbe suttogja majd. Azt mondja, állj fel, te gazember! Miki szeret téged. Oké. Kösz, Mik. Szívesen. Én is szeretlek. Jól van. Kapd el, kölyök. Kapd el őt. Te vagy az angyal. Na, tessék. Mi lett a másik függővel? Nem tudom, nekem csak egyet adott. A másikat valami marhának adta.